Kedves testvérek, ahogyan a Szent Mise bevezetőjében mondtam, Urunk születése ünnepe óta a 8. nap tellik ma, amely egyben az új év első napja. És a 8. napon a mózesi törvények előírása szerint körülmetélték a gyermeket, az Isten fiát, aki Máriától született erre a világra, aki Máriából vette magára az emberséget. És ez oly véghetetlenül fontos, hogy az ige megtestesülése nem csak abban merül ki, hogy a második isteni személy megfogant Mária méhében. Az ige megtestesülése nem egyenlő csupán azzal, hogy a második isteni személy, az Isten fia emberként született erre a világra. Az ige megtestesülése folytatódik, s a 8. napon, amikor körülmetélték a gyermeket, akkor az ige megtestesülése folytatódott azzal, hogy az, aki az Isten fia, még ebben a vonatkozásban is alávetette magát a mózesi törvénynek, azért, hogy az Isten jelét adja annak, ő ténylegesen beletestesült annak a kornak a szokásaiba, amelyikben megszületett. Ténylegesen beletestesült saját népének a hagyományába, saját népének a reménységébe, és az összes történelmébe, amit az előtte élők írtak. Oly szép, hogy a felfoghatatlan, láthatatlan, örökkévaló Isten kimondhatatlan közel jött az emberhez, hogy még ebben is azonosult saját népével, hogy a 8. napon bekövetkezett a körülmetélése és a névadása, mert a Jézus nevet adták neki, hiszen az angyal így nevezte őt, mielőtt még anyja méhében megfogant volna. S vegyük észre mindebben, kedves testvérek, Istennek az emberhez való odafordulását. Ilyen nincs a másik két monoteista vallások közül egyikben sem, hogy az Isten aláveti magát annak a kornak a szokásai alá, amelyikben közelített az emberhez. Nem található meg sem a zsidóságban, ezért nem fogom a katolikus keresztény hitemet semmikor sem felcserélni Izrael hitére. De ez nem található meg az iszlámban sem, ezért nem fogok sohasem az iszlámba betérni. Mert az Isten így közel jött hozzánk, hogy még a körülmetélésben is vállalta azt, hogy velünk mindenben egyé válik. Oly szép! A felfoghatatlan, örökké való világ fölötti Isten egészen közel jött. Ebben a vonatkozásban is, hogy a mózesi törvénynek alávetette önmagát. Ismerjük fel ebből azt, hogy Isten nem fél az embertől. És nem csak az ember ünnepeit osztotta meg, hanem a hétköznapokat. Sőt, ennél majd többet fogunk látni az ember szenvedését, minden természetű, lelki, fizikai szenvedését, és majd megosztja a halálunkat, hogy azon keresztül megy. Hát, hogyha ez nem tölt el bennünket örömmel, meg lelkesedéssel, hogy ilyen Istenünk van, akkor rajtunk nem lehet segíteni. Ne kívánkozzunk más Isten után, mint azután az Isten után, aki világra született egyszülött fiában, ennyire közel jött hozzánk. A neve, az pedig egy másik örömhír az előbbi mellett, a Jézus nevet adták neki. Úgy, ahogyan az angyal nevezte, mielőtt még anyja méhében megfogant volna. Ennek a névnek a jelentése, Isten az, aki megszabadít, Isten az üdvözítő. Ez egy terv, ebben nyilvánul ki a mennyei atya terve, hogy mit tervezett el az emberről. Az előbb kiemeltem, hogy Isten nem fél az embertől, hogy ilyen kimondhatatlanul közel jöjjön az emberhez, és
fiának, megtestesült fiának a nevében benne van, hogy mit tartogat számunkra, szabadítást, üdvözítést, magát az üdvösséget. Az ember csak csodálkozhat azon, hogy ennek a Máriától világra született Isten fiának a neve Jézus. Isten az, aki megszabadít, benne van csak az üdvösség. Ezért soha nem fogom felcserélni a katolikus keresztény hitemet semmiféle egyéb más megváltási kínálatokra. Jöjjön az akármilyen kozmikus vallásból, Afrikából, Távol-Keletről, jöjjön az az ezotériából, jöjjön az az antropozófiából, soha nem fogom felcserélni, mert csak Jézusban van az üdvösség. És aki ezzel nem barátkozik meg kellő intenzitással, az majd olyan egyéb más üdvösségi kínálatokhoz fog fordulni, amelyek nem segítenek rajta. Még a Jézustól való elszakadás is feltételezett üdvösségi kínálat. Mert aki Jézustól elszakadva akarja az életét élni, úgy gondolja, hogy majd ebben rátalál a teljességre, Jézust nélkülözve. Nincs Jézuson kívül üdvösség. Mindenkinek van üdvösség, testvérek, de Jézus által, nem pedig Jézust mellőzve. Isten fia asszonytól született. Ez a magyarázat annak, hogy karácsony 8-a Szűz Mária Isten anyaságának van szentelve, mert ő az Isten fiát hozta e világra, emberi természete szerint, az Isten fia emberi természete szerint, ezért Mária Isten szülő szűz. Értelme, nem csak egy természetet szül az anya erre a világra, hanem egy személyt. Mindnyájan így vagyunk. Édesanyánk nem az emberi természetünket szült erre a világra, hanem bennünket. Mindnyájan személyek vagyunk. Isten fiának személye született Máriától erre a világra. Ez a magyarázat annak, amiért Szűz Mária Isten szülő. Mert a szemét kell nézni. Aki a szemét e világra hozza, az nem más, mint az az asszony, aki az angyali üdvözletkor mindenestől az üdvözítő Isten szolgálatára állt. Milyen szép, hogy a Szent Leckében Szent Pál szemléli, milyen kötelékkel kapcsolódik ez az asszony, akinek tudjuk a nevét Mária, Isten megtestesült fiához, anyai kötelékkel, édes anyai szálakkal szövődik. Isten megtestesült fiához, Mária. És ő az anyaságából nem vetkőzött ki, miután fiának földi élete véget ért. A kegyelem rendjében, abban a természet fölötti kapcsolatban, amely egybeköti az Isten fiát a benne hívőkkel, az Isten nagy családját alkotja, a kegyelem rendjében továbbra is anya marad Mária. Lelki értelemben minden Jézusban hívő ember anyja. S tudjuk jól, hogy mit tesz az édesanya, nem akarom felsorolni. Ugyan ezt viszi végbe, de minden hiba nélkül. A legteljesebben Mária a kegyelem rendjében. Dédelget, óv, véd, megbízik bennünk, feladatot ad nekünk úgy, mint ahogyan egy édesanya emberré akarja nevelni a fiát vagy a lányát. Anyai közbenjárásával véd, óv bennünket, és önállóságunk próbálgatásában a segítségünkre van. Ebbe a nagy családba tartozunk, lelki anyánk, mindnyájunk égi édesanyja, Szűz Mária. A hitünkben is ő az anyánk, mert akiben hiszünk Jézusban, tőle kaptuk, általa született erre a világra. Ezért számomra oly problémás, hogyha valaki Jézus szülő anyjára nem tekint úgy, ahogyan az az egyház hagyományában elénk tárul. Mert hogyha Máriáról megfeledkezünk Jézus mellett, akkor kérdésessé válik,
Honnan vette Isten fia magára az emberi természetet? Csak Máriától. Ehhez kellett a szülőanya, ehhez kellett az édesanya. Hát adjunk hálát az Úristennek, hogy a Máriával való kapcsolatunk, azaz egyházunkban jelen van. Oly kár, hogy a 16. századi hitújítók Máriát ebből a szempontból egészen háttérbe szorították, pedig Isten fia emberi természetét Máriától vette magára. Az ószövetségi olvasmány egy áldás, és ezzel a viszonylag Szentleckéhez és evangéliumhoz viszonyított könnyedebb résszel szeretném befejezni mondani valómat. Az ószövetség nyelvén, az óhéberben az áldás jelentése megint csak ok az örömre. Nem tudok erről másként beszélni, csak örömmel. Még akkor is, hogy annak idején oly nehéz volt mindezeken keresztül verekedni magunkat a héber órán. Ugyanis az áldás azt jelenti, hogy vízgyűjtő. És a közel-keleti ember Izrael földrajzi adottságait ismerve, amikor elhagyta a lakott települést, sivatagos körülmények közé vidékre érkezett a sivatagba, akkor mi jelentette számára megmenekülést attól, hogy szomjan halljon a víz? Ahol a sivatagnak volt egy mélyebb része, ahová a víz összegyűlt az oázisba. Amikor a sivatagban bolyongó, tényfergő ember meglátta az oázist, akkor minden erejét képes volt összeszedni, és a reménye vitte őt oda, hogy ott talál vizet. Az áldás héberül vízgyűjtőt is jelent. Az áldás. Ebben gyűlik össze az éltető erő, ami az Istentől jön számunkra. Többé nem a sivatagban találjuk meg ezt az áldást, hanem Jézus Krisztus egyházában. És még mondok valamit az áldás jelentéséhez. Az áldás, az áldani szó az egyben a térdet is magában foglalja. Azaz, az Isten áldását elfogadva az ember térdre ereszkedik, mert az áldás térdet is jelent, azt a kettőt, ami mindnyájunknak van. Térd. Ebben kifejeződik, hogy az Isten életet jelentő áldását az ember, ha befogadja, akkor hálára hangolódik, térden állva mond köszönetet annak, hogy az Isten ereje tőle, mármint az Istentől indul el, és hozzám felén tart, azért, hogy eltöltsön erővel. Mit tesz az Isten az emberért? A vizet jelentő életet árasztja az áldásban, és hogyan fogadja az ember az életet jelentő áldást térden állva? Ezt tesz bennünket naggyá. Tegnap este elmondtam, hogy semmikor sem olyan nagy az ember, mint amikor köszönetet, hálát ad az Istennek. És ez folytatható azzal, hogy semmikor sem olyan nagy az ember, mint amikor térd el az őt megáldó Isten előtt. És miért ne térdelhetnénk éppen új év első napján?